Na hello, sziasztok! Ma a TP-nek az egyik Wi-Fi üdvöskéjét fogom nektek bemutatni, ez pedig nem más, mint a Deco család X10-es mesh készüléke, úgyhogy felkészítelek benneteket arra, hogy ezzel a készülékkel meg fog változni az otthoni Wi-Fi élményetek, nem csak azért, mert Wi-Fi technológiával rendelkezik, és az összes létező készüléketek hasítani fog a neten, hanem azért talán, mert a technológiájában az egyik csúcskészülék ez. Hát nézzük meg, hogy mit tartalmaz a doboz. Lehetek igazából brutális is, és mint egy karácsonyi csomagot ki tudom ezt is csomagolni. De azért nézzük meg, hogy amúgy mi van ebben a dobozban tényleg. Ezt nem láttátok? Hát nézzük meg, hogy mit is tartogat számunkra a TP-nek ez a DX10-es Deco mese. Az biztos, hogy a kép alapján 2 darab mesh eszközzel fogunk bele találkozni, de nézzük meg, hogy igazából mit is mutat nekünk ez az eszköz. Nagyon pofás doboz, mert nagyon sok mindent leírtak rajta. Itt van például, hogy van benne 2 darab power adapter, van benne egy RJ45-ös Ethernet kábel, azért ez jó dolog, mert nem kell mondjuk megvásárolnod, van benne egy tök egyszerű gyors installálási leírás, úgyhogy teljesen jó. Én azt gondolom, hogy ennek a doboz kinyitása az igazán stílusos, és ezzel azt gondolom, hogy ezzel nem kell többet mondani. Maga a termék kinézete is pazar. Nézzük meg. Azt mondja, hogy kapsz egy ilyen gyönyörű szép egy darab Deco mest, kapsz még egyet hozzá, tehát már 2 van a csomagban, és ahogy azt ugye ígérték, van hozzá ugye a töltőkábelek, nem is egy, hanem ugye ahogy 2, ahogy ígérte is a doboznak a leírása. Itt van benne ugye a kábeled, itt van benne az RJ45-ös kábeled, és akkor ugye van hozzá egy tök egyszerű Wi-Fi 6-os leírás, és amúgy ebben is benne van a teljes leírás ebben a csomagban. Én azt most azért nem bontom ki, mert hogy talán elhiszitek nekem is, hogy ebben mi van. Amit látjátok, azért ez a 2 termék megfelelően exkluzívan néz ki. Nagyon jól kitalálták a dizájnját. A telepítése nagyon egyszerű, hiszen letöltitek a Deco applikációt, és innentől kezdve ezeket a mesh eszközöket az applikáción keresztül nagyon egyszerűen tudjátok konfigurálni és beállítani. Tehát a használata az igazán felhasználóbarátnak minősül. Még el lehet mondani igazából, hogy a legújabb AI technikákkal van felvértezve, ezért biztosítja minden egyes pillanatban, hogy a lehető legnagyobb sávszélességben tudjatok netezni, streamelni, gamingelni. Nem számít, hogy anyu-apu éppen Netflixezik, a tesód éppen valamelyik FPS nyomja online, te pedig szeretnél mondjuk zenét hallgatni a YouTube-on, egyszerűen bármi fog ezzel a termékkel működni. Ez a rendszer ideális igazából nagyobb házakban, ahol egyszerre több eszköz is problémátesen fog tudni működni, tehát mondjuk akár még egy nagyobb villában is nagyon gyönyörűen el fog tudni működni. Szóval azt tudom javasolni, nézzétek meg, és szerintem mindenképpen vigyétek haza valamelyik boltból ezt a csodálatos Deco terméket. Köszönöm, hogy itt voltatok, kattintsatok a követésre, dobjatok egy lájkot, azt legközelebb egy következő termékkel találkozunk. Sziasztok!